Hogy? Jobban nézek a kérdésre. Jó. Kedves barátaim, eredeti terveink szerint foglaljatok helyet. Eredeti terveink szerint rektor úr nyitotta volna meg ezt a konferenciát, és hát többek között a konferencia időpontját is azért tettük vasárnap délutánra, és nem reggelre, hogy hát a egyházi elkötelezettségű vagy egyházi feladatú emberek is inkább részt vehessenek. De rektor úrnak olyan elfoglaltság akadt, ami hát délután sem tette lehetővé, hogy legyen. Egy nagyon jó amerikai barátunk meghalt, és olyan a temetésén van Wichitában. Na most az onnan azért nem tudott egy órára ide hazajönni, tehát azt hiszem, hogy ez egy elfogadható mentő körülmény, de hát nagy szeretettel üdvözli a jelenlévőket. Mi ez az egész rendezvény? Erről mondanék kettő mondatot, de lehet, hogy öt lesz belőle. Vajda Mihály filozófus, aki amellett, hogy világhíres filozófus, Wesley-díjas is, és hát ezért ugye különösen célszerű figyelni arra, amit mond. Egyszer úgy fogalmazott, ő Debrecenben volt valami doktoriskola vezető, és ő egyszer úgy fogalmazott, hogy hát ha hozzá valamilyen dolgozatot valaki ír, akkor ő azt szeretné, hogyha akármilyen kis dolgot, de hogy ő konkrétan tanuljon valamit abból a dolgozatból. Na most ezt lehet, hogy így normatívként megfogalmazni a tömegesedett felsőoktatás viszonyai között talán nem feltétlenül reális, de ami ebből mindenképpen fontos, hogy a szakdolgozat az tulajdonképpen attól más műfaj, mint minden más dolog, amit a egyetemen, főiskolán, szemináriumi dolgozatírás közben, stb. Az emberek elkövetnek, hogy tulajdonképpen a vizsgám, meg szemináriumi dolgozatban bizonyos értelemben az a elvárásunk, hogy hát, hogy mondjam, a hallgatók most csúnyán fogalmazva, de minden szolgaiban visszaadják, amit kaptak. Tehát azt dokumentálja a szakdolgozat, vagy azt dokumentálja a szeminárium dolgozat, meg a vizsga, hogy elolvasta, vissza tudja mondani, odafigyelt az órán. Tehát egy ilyen fajta, míg ha a szemináriumi dolgozatok nyilván az évek előre haladtával egyre jobbak is lesznek, de mindenképpen valamilyen értelemben annak a dokumentálására valók, hogy ők tükröznek valamilyen máshonnan szerzett tudást. Na most én azt szeretném és azt ambicionálnám ebben az intézményben meg másutt is, hogy a szakdolgozat az ilyen értelemben ne ilyen legyen, hanem a szakdolgozat az valamilyen módon ne a tükrözés, a visszatükrözés képességét vagy megtanultságát mutassa, hanem valamilyen értelemben annak azt dokumentálja, hogy a szakdolgozó az valahogy beilleszthet szakdolgozat, vagy a szakdolgozó személye, ha úgy hozná az élet, beilleszthető lenne valamilyen hát tudományos intézményrendszer egyik téglájaként akár. És ezek, és ebben az értelemben, hát ha nem is feltétlenül azt mondanám, hogy minden szakdolgozatból tanulni kell, de hogy minden szakdolgozatnak legyen egy olyan ambíciója, hogy mondjon valami olyasmit, amit konkrétan a tanár vagy az olvasó nem tudott. Tehát, hogy ne egyszerűen azt ellenőrizze a tanár, hogy
ügyesen tükrözi a megtanultakat a szakdolgozó, hanem valami új, tényszerű dolgot jelenítsen meg. Na most, ha a Vajda Misú ezt filozófiával kapcsolatban mondhatta, akkor a Wesley műveltudományágak szempontjából még inkább mondhatjuk azt, hogy reális az, hogy valahogy legalább az ambíció meglegyen. Na most eljutottunk oda, hogy hát hosszú évek alatt a tudományos diákköri mozgalom meglehetősen lehanyatlotta a Wesleyt. És ennek valószínűleg az az egyik oka, hogy az itt töltött idő az inkább arra alkalmas, hogy a szakdolgozat időpontjára érlelje meg azt, hogy valaki önálló tudományos tevékenységet fel tudjon mutatni, és nem a évközi vagy ilyen értelemben tanulmányközi helyzetben. Na most ezért azt találtuk ki, hogy teremtünk egy olyan alkalmat, minden év tavaszán hirdetnénk egy olyan konferenciát, ahol az elmúlt néhány évnek a legkiválóbbnak tartott szakdolgozatait mutatjuk be. Azért az elmúlt néhány évét, hogy az ne lehessen probléma, hogyha valaki épp azon napon nem tudott jönni, akkor a haladatlan művel soha nem kerül már bemutatásra. Tehát, hogy mondjam, még van, akik mondjuk mostanra hivatalosak voltak, és nem tudtak esetleg jönni, azok még jövőre is ilyen értelemben hivatalosak lesznek. Azt reméljük, hogy egyrészt a videófelvételek révén, másrészt meg egyébként is talán elterjedt valamilyen módon a Wesleyn, hogy van ez a dolog, és hát, hogy előbb-utóbb oktatóink is szép számmal, vagy jelenleginél nagyobb számban, és hallgatóink is jelenleginél nagyobb számban eljönnek és megnézik az élen járó példákat. Ennyit az elméletről, és akkor én azt javaslom, hogy kezdjük el ezt a mai beszélgetést. Úgy terveztük az időt, hogy 20 percet beszéljenek az előadók, és utána annyira különbözőek a témák, hogy nem érdemes nyilván összevonni a beszélgetési időt, tehát 20 perces előadás után 10 percet beszélgessünk az egyes dolgokról, utána még egyet, és még egy előadást, és még egy előadást, és három előadás hozzátartozó viták után tartsunk szünetet. Jó ez így mindenkinek? Jó, köszönöm szépen. Azt hiszem a program szerint most nincs nálam, de szerintem Ankát definiáltuk első előadónak. Jó. Na most azt is kérem, hogy mint kiderült, hogy nem mindenki ismer mindenkit, tehát azt is kérem mindenkitől, hogy aki jön, az mondja a nevét is. Szabad leülni? Tehát abszolút szabad. Oda viszettem a... Teljel, igen. Ahova, amit nem mondtad. Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntöm a kedves kollégákat, megjelenteket. Lakatos Anna vagyok. Végeztem a Wesley teológia szakán. 2000-ben kezdtem, utána el is mentem Makóra, hanem Szolnokra. Most Szolnokra jöttem, ott egy idősek voltam, vezetek. Az én diplomunkának az a címe, hogy ülsz vagy állsz, mert... Bocsánat. Ülsz vagy állsz végül. Ülnék, akkor üljél, és akkor beállítom, hogy most leülnék, ez lenne. Picit, van egy mikrofon. Jó, akkor viszont jó, akkor üzemeljük be a mikrofon. Igen.
vallási alapon szerveződő gazdasági társulások, és alcíme volt a Makói Béke KTS. Tudnilik a holokauszt túlélői, a makói túlélők, ami után visszatértek a deportálásokból, ugye a vallásos zsidók nem tudtak elhelyezkedni, nem tudták betartani a vallási előírásokat, ezért nem tudtak elhelyezkedni gyárakba. Most arról nem is akarok beszélni, vagy később, hogy nem is nagyon vették fel őket. Ezért egyetlen lehetőség volt. Kezdetben ugyan beindították a vállalkozásokat, kereskedéseket, de ugye ez a II. Világháború után nem ment nagyon gyorsan, és a Magyarországi Izraeliták Országos Irodája, ez volt az izraelita legfőbb szervezet, állami szervezet, amelyik közvetített, illetve intézte a magyarországi zsidók sorsát, rendezte a viszonyokat az állam és az emberek között. Tehát ők egy olyan konstrukcióban gondolkodtak, hogy háziipari szövetkezeteket kellene létrehozni, de ezek a háziipari szövetkezetek nem azok voltak, ahol tájjellegű kézi munkákat vagy valami egyedi munkákat készítettek volna, hanem azokat a nagyipar számára nem kifizetődő háztartás, illetve mindennapi élethez szükséges, nem túl nagy mennyiségű szerszámokat, eszközöket, háztartási eszközöket tudták legyártani ezek a szövetkezetek. Tehát ez volt egy alternatíva a vallásos zsidók számára. Én a makói zsidók történetét dolgoztam fel, ez családi kötődés miatt, a férjem makói származású volt, most is, bocsánat. És ugye, ha makó zsidóságáról akar írni valaki, egy kezdő kutató nagyon nehéz helyzetbe kerül, mert híres nagy tudósok írtak makó történetéről. Egyet-kettőt említenék, Kecskeméti Álmi megírta a Csongrád megyei zsidóság történetét, Brückler Sándor, és a legújabbak között a holokauszt utáni időket, a holokausztot feldolgozva a dr. Urban Zsolt, a fiatal generáció, most ő a levéltár igazgatója Makón. Tehát számtalan feldolgozásban találhatjuk meg a makói zsidóság történetét. Amit még megemlítenék, hogy hogy milyen jelentős szerepet töltött be, a társadalmi szerepet töltöttek be a makói zsidók, azt már sajnos csak a temetőkben találhatjuk meg. Tehát Makón, amikor én a szakdolgozatomat írtam, már nem voltak zsidók. Bár ugye a város lakói nem a vallásuk alapján tartották számon a zsidókat, most sem, régebben sem, hanem a származásuk alapján, de mindösszesen 3 vagy 4 zsidó származású, és már nem vallású emberrel találkozhattunk Makón. De ugye ez a gazdasági társulás nem ez volt az elsődleges, az érdeklődésem középpontjában elsődlegesen, megmondom őszintén, mert ez a zsidó KTS kezdetben, 52-ben jött létre, 1952-ben Zafir Miksának hívták azt a Budapestről Makóra költöző fiatal embert, aki ezt az egész szervezetet megalapította, az ő fejéből pattant ki, így mondták az ötlet, és 1956-ig csak vallásos zsidókat vettek fel, tehát a neológokat nem vették föl, csak ortodox zsidóktal. Ők alapították, ők tartották fenn, és nem vettek fel neológokat sem. Aztán 1956-ban
3-4 éjszaka, illetve egy hét alatt a város ortodox zsidóságának a 90%-a külföldre távozott. Ugye 56 novemberében felerősödtek az antiszemita hangok, és ez a Zafir Miksa úgy mentette meg a szövetkezet tagjait, hogy teherautókat bérelt, és 60-70 cm magasságig megtöltötte a platót vetőhagymával, és a tetején elmentek, kimentette az akkori zsidókat, és az egyik adatközlő el is mondta, hogy ő a szövetkezetben dolgozott, de nekik sem tűnt föl kezdetben, hogy eltűnnek a munkatársaik. Tehát különböző részletek voltak, erről majd mindjárt részletesebben beszélek. Ami felkeltette az érdeklődésemet, az az volt, hogy erről egyetlen egy sor nem jelent meg írásban. Tehát az, hogy eltűnt egy város lakosságának egy nagy része, 100 fő tagja volt a szövetkezetnek, ebből maradtak 10, az nem tűnt föl senkinek, mert senki nem írt róla egy sort sem. Az ember elgondolkodik ilyenkor kutatóként is, és érdeklődőként is, hogy mi lehet ennek az oka. Talán az, hogy abban az időben nem volt olyan feltűnő, hogy eltűnnek a zsidók Magyarországról, senkinek nem volt ez olyan furcsa. Minden esetre én megpróbáltam a levéltárban, utána ezért nem találtam egyetlen egy erről szóló tudósítást sem az újságokban. A fenyegetettség ugye a zsidóknak akkor egyértelművé vált, és 1957-től a Béke Kisipari Szövetkezet, a Szombattartó Szövetkezet, ugye, és fontos volt, hátrahagyva a Béke Kisipari Szövetkezet ingatlan és ingó vagyonát, és a saját ingatlanjaikat is eltűntek a városból. Tehát az volt nekem a célom, hogy megkeressem és összegyűjtsem azokat a dokumentumokat, amennyire lehetséges, a szövetkezetről, a szövetkezet megalakításának az előzményeit, a működését, egészen a megszűnéséig. A háború utáni újrakezdés folyamatát, a mindennapi élet megszervezésének a gyakorlatát. Ezekre a kérdésekre a visszaemlékezők hiteles válaszokat adtak. Ezt kell mondanom, hogy 1957-től már a férjem családtagjai közül is dolgozhattak a szövetkezetben, ugye megszűnt az a feltétel, hogy csak ortodox zsidók lehetnek a szövetkezet tagjai, fölvettek cigányokat is, és neológ zsidókat is, tehát a családon belül beszéltünk mi erről, szívesen emlékeztek vissza, ők a dörmi részlegben dolgoztak, mert játékmackó, ugye még azt nem is mondtam, hogy milyen részlegei volt, vagy mivel foglalkoztak a szövetkezetben, vas részlegük volt, varroda és játék részleg, ami nagyon érdekes, mert 1952 után 53-ban még nem gyártottak Magyarországon játékot, tehát nagy kereslet volt erre is. Nem hoztam el, nagyon sajnálom, mert nekem még van egy ilyen dörmi mackom, ilyen dörmögöm játék mackó, ami először volt Magyarországon, az Egyesült Államokból hozták a mintát, a Teddy mackók mintáján, és abban kicsi arany lemezből tettek sípot, amivel ha megdöntöttük, vagy ma is meg, ez még mai napig működőképes, és akkor dörmögött. Tehát különböző részlegei voltak ennek, és az adatközlők közül a Hirsch testvérek, hárman voltak testvérek, ők mind a családjukkal együtt deportálták őket.
1944-ben, és mindenki visszajött. Az volt a makkói zsidóság, az ortodox zsidóság nagy szerencséje, hogy nem mindenkit vittek Auschwitzba. Ausztriába vitték őket, és ott dolgozhattak, ezért a ezer fő visszatért ezekből a deportálásokból. A Hirsch család volt, akik közelebb barátaink is, ők a Hirsch fiúk, a legidősebb 12 éves volt, a testvére 8 éves, és a húga 3 éves volt, amikor a nagymamájával, nagypapával, nagynénivel, édesanyjukkal elvitték őket gettóba, az édesapjukat már korábban munkaszolgálatra, tehát az ő elbeszéléseik voltak elég hihetőek, és megélték ezt az időszakot, és pontos leírást tudtak arról adni, hogy én a holokausztot magát nem dolgoztam föl, de óhatatlan, hogy erről ugye beszéljünk. Igen. Amikor megkerestem a levéltár igazgatóját azzal a kéréssel, hogy szeretnék kutatni a KTS-szel kapcsolatos iratokban, azt mondta, hogy hát maga itt egy hangot nem fog találni, mert ezeket már maga előtt mind feldolgozták, felkutatták. Éppként meg az iratok nagy részét elvitték, és a zsidók, és mint a Tórát eltemették valahol a temetőbe. Ez nem így történt szerencsére, de nagyon kedves volt ugyan Gilice János úr, megengedte egy szobába, azt mondta, itt minden iratot megnézhet, és egy óra múlva már megtaláltam a szövetkezet alapító okiratát, tehát utána még folyamatosan a párbizottsági ülések készült jegyzőkönyveket, a szövetkezeti jegyzőkönyveket is. Tehát az derült, hogy a hagyományos életformának és a vallásgyakorlásnak ugye nem kedvezett az új, onnan berendezkedő társadalmi lehetőségek, ezért egyrészt a kivándorlás volt az egyetlen út, ami lehetővé vált, vagy vonzóvá vált, vagy ez a szövetkezeti forma, amiről az előbb már beszéltem. Egy picit, ha megtetszenek engedni, elmondanám azt, hogy milyen társadalmi helyzetben, vagy milyen megbecsültek voltak a makói letelepült zsidók. Ugye kezdetben 1700-as években, ugye, mivel a török hódoltság után Makó városa teljesen elnéptelenedett, szerették volna újra népesíteni, és privilégiumokat adtak a zsidóknak, a zsidókkal együtt más nemzetiségnek is, a ruténok is, ezek a görög katolikus emberek is letelepedhettek a város szélén, és mivel támogatták a zsidók letelepedésénél földhöz jutottak, ingatlant vásárolhattak, kereskedhettek kicsiben és nagyban, bőrrel, üveggel, mind fával. Volt néhány olyan dolog, amit nem volt lehetőség, tehát nem kaptak rá engedélyt. Ez a borkimérés, az csak zsidóknak adhattak el kóser bort, és a könyvkiadásban voltak még megkötöttségek, nem adhattak el, és nem forgalmazhattak keresztény könyveket, és héber nyelvű, mivel a cenzúra nem tette ezt, nem lehetett cenzúrál, nem követni. Igen. Még annyit említenék meg, hogy a makói közösségnek, vagy községnek nagyon hamar lett Hevrakad is ez a Szent Egylet, ez az intézménye, kaptak lehetőséget a temetők
kialakításához, és az 1700-as évek végén már állt a zsinagógája, amit később lebontottak, és helyette a ma is látható ortodox zsinagóga épült fel, majd később az 1912-ben egy neológ zsinagógát építettek már a Makó lakosságának, akkor már több mint 5%-a volt zsidó, és a városban Baunhor Lippót tervezte a neológ zsinagógát, ami Európa egyik legszebb zsinagógája volt, a Dohány utcai zsinagógához hasonlatot, amit már nem láthatunk sajnos, mert 65-ben lebontották, helyével épített egy pártház, amit már szintén lebontottak. Tehát még az újítókról szeretnék beszélni, akik a 12. században a Kossuth párt hívei voltak a makói zsidók közül, sőt Jusz Gyula legfőbb kortese Dózsa Sámuel vármegyei főügyész volt, és Frid Ármin fogorvos, akik végig kitartottak a Kossuth párt mellett, és ez a Frid Ármin azt vallotta, hogy ha a Kossuth párt világító torony nem lehet, Mécses lesz. Mécses az éjszaka sötétjében az eltévedt vándoroknak, mégis fényforrás marad. És megemlíteném még a makói születésű Pulitzer Józsefet, aki újságíró volt és kiadó, és megteremtette, ugye ő alapította a Pulitzer díjat, és Makai Emil volt az egyik méltatlanul elfeledett költője a makói zsidóságnak. Hát a vészkorszakról ugye még annyit írnák, vagy mondanák meg, amit megírtam, hogy 1944. június 16-án, ezt olvastam egy jelentésben, azt írta a rendőrkapitány, hogy megtörtént makó zsidótalanítása. Felszámolták a gettót, és mindenkit elindítottak Szegedre. 1606 makó és makó környéki zsidót nemzeti színű zászlókkal fellopokozott vasúti kocsikba zártak, egy-egy vagomba 60-70 embert, és zsúfoltak, és átvitték őket Szegedre. Ezt Hirsch Zoltán mondta el, akiket akkor szintén bebakaníroztak, és együtt vitték őket. Ő hosszan mesélte el, hogy milyen volt az egy éves időszak, amikor elvitték őket. Nem akarok nagyon sokat, ezért gondolkodtam picit, nem akarok nagyon sokat a holokausztról beszélni, és arról a szenvedésről, amit itt elmondtak az adatközlők. Ami nagyon... Tehát még annyit mondanék el, hogy a hazatérő zsidókat nem fogadták osztatlan örömmel, ez biztos nem újság. Azok az emberek, akiknek a náci szociálpolitikai koncepció keretében tulajdonba adták a zsidó ingatlanokat, nem szívesen hagyták el őket. Azt mondták, hogy többen jöttetek vissza, mint ahányan elmentetek. Való igaz, hogy sokan visszajöttek, és most már nagyon rohanok. Ugye ehhez a szövetkezetet 60 emberrel alapította meg Zafir Miksa, amit egy betanított munkás időszak előzött meg, egy 3 hónapos, az ortodox zsidó családok nőtagjait Varodába vitték be, mindenki bevitte a saját szerszámát, tehát hitelfelvétel lehetősége is volt a szövetkezeteknek, és
ezek az emberek, akik oda bementek, valamikor kereskedők voltak, tehát megvoltak a kapcsolataik, tehát tudtak szerezni anyagot, egyrészt az anyagbeszerzés volt nehéz, és ezt a kapcsolati tőkét kihasználva, például Zafír Miksa a honvédséggel kötött szerződést, és ezek az asszonyok kezdetben lepedőket vartak, ami azért mégis nagy megrendelés volt egy honvédség számára, és ezen keresztül megtanultak úgy varni, hogy később Németországból hozták be az anyagot, kamionokkal a szabványt, hozzá a megfelelő kelléket és minőségi munkát végezve adták ki a kezükből. Volt az induláskor három keresztény ember, az egyik Kis József nevű mérnök, akit elcsábítottak a vasgyárból, és együtt a szövetkezetbe rengeteg újítást vezettek be. Úgy azért tudtak fennmaradni, mert hogy a földosztás után a parasztok a kis gazdaságokban nem jutottak gépekhez. Az ő nevükhöz fűződik a szövetkezethez például a kapáló gép. Ez óriási fejlődést jelentett, és ők úgy dolgoztak, hogy felmérve legyártottak egy újítást, például a mágdarálót, a diódarálót, ami azelőtt nem volt kereskedelmi forgalomban, felmérték, hogy van-e rá kereslet, és azonnal szériai gyártásba kezdtek. Tehát a itató vájú például óriási hiányt szenvedett, mert ugye a mezőgazdaságban nagyon fontos volt. Tehát olyan termékeket állítottak elő, amiben felmérték a lehetőségeket, és azonnal széria gyártást kezdtek. Tehát ez a szövetkezet már az első, második évben is kiemelt jelentésű volt, mert azokat a jól teljesítő szövetkezeteket jutalmazta a pártbizottság, és ezek között voltak a makói BKKTS dolgozói is. Tehát jól működő gazdasági társulás lett ez már 56-ra, amikor is ott hagyták, elmenekültek a makói zsidók, és átvették a működést a helyi szövetkezetek, egyesítették is őket. Hirs Zoltán, aki az egyik adatközlő volt, ő kezdetben segédmunkásként kezdte a szövetkezetbe, végül ő lett a szövetkezet elnöke, ő élte meg azt, amikor 1989-ben megszüntették, egy építőipari szövetkezettel kellett fúzionálniuk, és ezt ő úgy élte meg, hogy elsorvasztják, látványosan elsorvasztották őket, mert nem tudtak együtt dolgozni, és azt mondta, hogy elvitték az iratokat, nem tudta megmenteni 89 őszén, még a révai lexikonokat is bezúzták. Hát én most röviden mondom, letelt az idő, ennyit szerettem volna mondani. Még rengeteg mondani valóm lenne, de majd kérdeztek. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. És akkor a közönségé a Zsuzsán. Két dolgot szeretnék kérdezni. Az egyik, hogy jól követtem-e az előadásban, hogy körülbelül 1600 zsidó deportáltak, és ebből kb. 1000 visszatért. 1000, igen. És ebből 60-an alapították ugye ezt a szövetkezetet, és azt említette, hogy ezek csak ortodoxok voltak. Mi volt a demonókkal? Mi történt azzal a többi zsidó? Elhagyták az országot. Tehát az egyik alternatíva az volt. De ilyen nagy, tehát mert akkor ahhoz képest, ami az 56-os elvándorlás volt, ahhoz képest, akkor ezek szerint már az 56 előtti elvándorlás volt az igazán. Az igazán nagy, az igazán országból, igen, volt az országból. Magyarország izraeliták országos irodája, amelyik a kivándorlást is segítette. Aztán Makóra ugye a zsidó szervezetek is a holokauszt után megjelentek. A neológok szervezetei, a Mizrahi, aztán megjelentek az ortodox szervezetek, akik a zsidó fiatalokat és árván maradt gyerekeket gyűjtötték össze, és nekik teremtettek lehetőséget a kivándorlás, illetve fiatalok tértek vissza, fiatalok és gyerekek, és ezeket gyűjtötték össze, és segítették. Jó, ez az egyik. A másik meg, hogy hát ezek szerint volt ennek a szövetkezetnek aztán egy további élése,
és ebben is részt vettek azért azok a zsidók, akik még egyáltalán. Tizen maradtak meg a 56-ban. A 10 közül 6-an kimentek, de már legálisan kértek kivándorlási engedélyt. És ezt követően ez a Hirs Zoltán is. A Hirsek maradtak meg, igen, a Hirs Béla és a Hirs Zoltán, igen, ők ketten maradtak meg, és még a Braun bácsi, aki a könyvelő volt. Értem. Tehát akkor lényegében a szövetkezet további sorsa az már nem kötődik ilyen formán a valósághoz. Az már egyáltalán nem. Ő azt mondtad, hogy azért kellett a szövetkezetet megalakítani, mert a zsidók nem tudtak elhelyezkedni. Na most, de azt mondod, hogy körülbelül 60 ember alakult meg a szövetkezet. Igen, aztán később 100 lett. Vissza. A többiekkel minden? Tudsz-e róla valamit? A többi zsidóval? Igen. De azok hogy tudtak visszailleszkedni? Nem illeszkedtek vissza, kivándoroltak. Nem maradtak napon. Rögtön elkezdtek 45-ben. 45-ben, de fokozatosan. Ugye, előbb említettem, hogy a zsidó szervezetek megjelentek, az ortodox is, a neológ szervezetek is, több szervezet jelent meg, és koordinálták ezeket a kivándorlásokat. Nagyon sokan elmondják, az egyik hölgy, aki Izraelben él, az ő édesapja nem is akart visszajönni Magyarországra, azt mondta, hogy ilyen vérásznat a földre nem teszi be a lábát. Tehát nagyon sokan voltak, akik Budapestről már nem mentek vissza, vagy csak ha visszament, akkor az ő elődök sírjához, a rokonok sírját meglátogatni, és aztán elmentek. Mm-hmm. Ezt így leírom én a dolgozatba. És amit ugye statisztikailag ugye tudni lehet, az, hogy a kivándorlás mellett ugye van egy óriási Budapestre irányuló mobilitás. Általában a vidéki zsidó, most konkrétan Makóról nyilván nem tudom fejből, de hogy általában ugye azt ugye tudjuk, hogy sokkal nagyobb ugye a zsidóság, a vidéki zsidóság pusztulása. Egyszerűen azért, ugye, mert a vidéki csendőrkerületek zömében ugye Auschwitz felé deportáltak, de akik visszatértek, még ahhoz képest is nagyon kevés zsidót talál a 49-es népszámlálás vidéken. És valószínűleg itt kétfél részben ugye a kivándorlási mutatók, részben a Budapestre irányuló mozgás. Egyébként most fedeztem föl, nemrég még nem dolgozták ezt fel, hogy az izraeli népszámlálásnak annak van olyan ma hozzáférhető adatbázis a neten, amiből lehet tanulmányozni ilyen értelemben a kivándorló magyarországi zsidókat is. Nyilván nem csak Izraelben történő kivándorlás volt, bár valószínűleg minden inkább ortodox valaki, de nagyobb valószínűséggel Izraelt választotta célpontnak. Igen, tehát tovább él a makói zsidó Borman Mózes unokája, Izraelben él, ő rabbi volt, és a makaverek virtuális makót alakított, akkor kapcsolatot, és az ortodox zsidók még visszajárnak egy évben egyszer egy makói találkozóra, az utódok visszajárnak, és fel is újították, nagyon szép a zsinagóga, amelyik ugye már nem működik, de egy évben egyszer, egy hétre, igen. És azt a neológ zsinagógát bontották be, amire azt mondta, hogy már a második legszebb zsinagógánk volt? Így van, Baum von Lippót építette, és Kecskeméti Ármin volt a rabbia, ezt lebontották, 65-ben eladta hát nyilván nem jó szántából a magyar izraelita közössége, hát a központ adta el, és a városnak az a múzeum igazgató, levéltár igazgató, Tóth Ferenc
vele beszéltem, ott volt ezeken a tárgyalásokon is, hogy először színházat akartak, valamikor volt maga a színház is, aztán hangversenyt elmond, egyik sem volt, és végül úgy döntöttek, hogy a pártbizottságnak adják el. A pártbizottság lebontotta azzal a címszó, hogy megsérült, valóban egy picit megsérült a második világháború során a kupolája, de nem olyan mértékben, amit ne lehetett volna egyszerűen kijavítani, de nyilván meggyőzték a szövetséget, hogy adja el, és ők lebontották, pártházat építettek a helyére, de hát ugye tudjuk, a pártházat is lebontották, azóta is már csak egy kis emlék szobor van ott. Igen, meg is mutatom a dolgozatomban, meg csak sajnos nem tudtam felkészülni diákkal. Odaadom, és akkor... Jó. Hát nagyon-nagyon szépen köszönjük. Ha nincs több kérdés, akkor megköszönöm. Köszönöm szépen. Akkor folytat. Te vagy a következő, nem? De ki a következő? Te vagy a következő, igen. Most kis technikai átalakítás, ha jól értem. Teljesen jó vagy. Csak viszont te ne ülj le, mert akkor viszont nincs kép. Én állni fogok végig. És akkor is gondolom, hogy bemutatkozás, ugye? Igen, jó lenne. Természetesen is köszönöm a meghívást, és ez szuper dolog, hogy a boltvezdés diákként meséltek arra az izgalmas három évről, amit itt töltöttem, és annak ugye nyilván a gyümölcse volt a szakdolgozatom. Én Kovács Gergely vagyok, jelen pillanatban is annyira meghatározó volt az életemben ez a három év, egy-két tanára Bettina is itt van, aki egy ilyen meghatározó egyéniség volt ebben a három évben, hogy jelen pillanatban is maradtam ezen a területen, és a PhD-mat csinálom ebben a kutatási témában, csak közte eltelt még egy pár év. Úgyhogy én egy kicsit gyorsan mesélnék pár percben arról, hogy még jöttem el odáig, ami megszületett végül is a szakdolgozatomban. A tanár után szabadon szeretném azt, hogyha mindenki legalább egy dolgot innen hazavinne, úgyhogy a szakdolgozatomból röviden fogok mesélni, és talán egy kicsit arról, hogy milyen érdekes dolgok ezek, amiben én belevágytam magam. Egy kicsit tekik téma, technológiai témább lesz itt az előző téma után. Próbálok majd úgy fogalmazni, hogy közérthető legyen, vagy érthető legyen, mert nyilván el szokott ragadni a hévígy kutatóként, és akkor belemegyek olyan technológiai mozaik szavakban, ami lehet, hogy már nem érthető. Először is, hogy mi az, ami megfogott itt a Wesley falain belül. Én biztos voltam benne, amikor idejöttem, hogy természet- és környezetvédelemmel kell foglalkoznom. Azt még nem tudtam, hogy milyen irányban. Az első szemeszterben realizáltam, hogy én nem az a természet- és környezetvédő leszek, aki oda ráncolja magát egy jéghegyhez, meg pandamaci jelmezbe fog szaladgálni a parlamentnél. Én azt gondolom, hogy mivel egy kicsit ilyen technológiai irányból jövök, sokkal többet tudok hatni és hatással lenni, hogyha egy kicsit ezt a részét vizsgálom meg. Úgyhogy én úgy döntöttem, hogy nem az a természetvédő leszek, aki mint az előbb mondtam, hogy panda jelmezben rohangál, hanem foglalkozom a gyerkőcökkel, akik nyilván sokkal több... Tehát hogyha hatásatok lenne gyerekekre, vagy valamilyen eszközzel hatásatok lenne gyerekekre, akkor ők sokkal többet fognak tudni tenni majd a jövőben a világért, mint amit én egyedül tudok tenni, hogyha egyedül kijárok mondjuk tüntetni. A szakdolgozatom egyébként ezért a környezet tant vagy a környezeti nevelést vizsgálta, amiről nem fogok most beszélni, de benne van a szakdolgozatomban, és ezt mindenki el tudja olvasni, hogyha így érdeklődik a történelem, hogy alakult ki a környezeti nevelés, milyen szinterei vannak, melyik gyerkőcöknél, mit lehet vele csinálni.
Ez egy izgalmas kutatási feladat volt, engem is meglepett egy-két szegmens, hogy hogy tudunk a gyerekekkel hatással lenni, de én nem ezt vizsgáltam, ezt csak azért néztem meg, hogy egy jó alapom legyen arra, hogy egyáltalán rálássak, hogy mit lehet tenni. Ami engem igazán érdekelt, hogy vannak nekünk a gyerkőceink, például a kínaiak, ez egy kínai általános iskola, ahol a gyerekeket tanítják, azt nem tudom, hogy ki hallott a virtual reality-ről, amit ilyen szemüvegbe kell tölteni, ez ugye a virtuális makó után egy új dimenzió. Erről azt kell tudni, hogy az illető egyén, aki egy ilyen dolgot fölvesz, az egy teljesen másik 360 fokos világban találja magát. Ugye a kínaiak egyébként ezen élen járnak, tehát ők ezt ilyen immerzív technológiának hívják, az ennyi, hogy 30%-kal jobban elmélyül a tudás, hogyha valakit így képeznek ebben a kis világban, és nem pedig egy könyvet lapozgat. Egy elég izgalmas terület, és én azt gondoltam, hogy Magyarországon nem sok példa van arra, hogy ilyen eszközöket, vagy ilyen új technológiát vonunk be képzésbe, főleg a körzeti nevelésbe, ezért egy jó terület lehet, hogyha egy kicsit ebben jobban belásom magamat. És ez lett egyébként a kiinduló ponton, hogy olyan új technológiákat vizsgáljak, amiket egyébként más területeken használnak, és működik, és jó, és viszonylag pontos kutatások vannak arra, hogy ezek mennyire hatékonyak, milyen jól lehet ezekkel dolgozni, viszont értelemszerűen ezen a területen még nem annyira ismert és használatos. Ezen kívül nem csak a meglévő eszközök érdekeltek, hanem érdekelt, hogy a fiatalok hogy viselkednek, és mi az, ami őket motiválja. Hoztam egy pár példát, ez azért izgalmas, mert a Pokémon az lehet, hogy nem tudom, hogy a Pokémon Go az valakinek mond-e valamit, fiatalok rohangáltak mobiltelefonnal az utcán, és Pokémon kis állatkákat kellett levadászni egy applikációval. Már elég szürreális már eleve nekünk, mert én 42 éves vagyok, tehát én sem így nőttem föl, hanem inkább fajátékok között. De hogy futkosnak az emberek, és Pokémonokat vadásznak. És a legérdekesebb az, hogy egyébként a szakdolgozatomhoz tartozott egy felmérés is általános iskolában, és középiskolában is. És hogyha megvizsgáljuk azt, hogy a Pokémonban fajok vannak, ugyanúgy, mint az utcán nálunk az erdőben. Ezek a kis állatok különböző fajokban, nevük van. Átlagosan 30 különböző Pokémon fajt ismernek a fiatalok. Madárból, helyi madárból 3. Tehát a gólyagalamb varjú, az simán megy egy kategóriába. De ezt mindjárt mutatom, hogy miért, mert van kutatásom is. Tehát van egy ilyen vészfosú jel, hogy rohangálnak az emberek az utcán mobiltelefonnal, és ismerik a Pokémon virtuális fajokat, ezek ilyen kis aranyos kis nyűszögők is van, tehát Tamagotchi, az lehet, hogy többet mond valakinek. A másik, ami nagyon érdekes, itt van egy izgalmas konferencia a Veszlin, vagyunk, ahányan vagyunk. Mutatok egy másik témát. Ez a bot néven fut, ez a bot egyébként a robotnak a rövidítés, ez azt jelenti, hogy ilyen különböző megírt kódok alapján automatizált rendszerek futnak az interneten, és akkor ezt követik. Ez a bot, amit itt látnak vagy láttok, ez egy hamburger bot. Ennek az a lényege, hogy ez minden órában a Facebookon random, ez egy megírt program, tehát egy kicsit ilyen mesterséges intelligenciának is vehetjük, nem az, de hogy ez egy megírt program, ami minden órában posztol a Facebookra egy automatikus összereket hamburgert. Mi van ebben a hamburgerben? Zsömle, random, autógumi, sajt, mustár, zsömle. Mondjuk ezt kiposztolja. És akkor pár ember lájkolja, hogy ez milyen finom hamburger. De még ha van benne autógumi is, mert a bolt az automatikusan tesz bele mindent. Ezt jelen pillanatban 63 ezeren követik. Megnézném, hogy a Veszlinek mondjuk a teológiáért hány ebben a másodpercben. Igen. Tehát ez a Facebookon. A Facebookon összesen 63 ezeren, általában egy ilyen hamburger, aminek értelme nincs. Tehát még azt sem mondhatjuk, hogy gurmé, mert beletesz műanyag széket. Mert ez a bot, ez nem értelmezi az ételt. Ez amilyen tárgy szót talál a neten, azokat így bepakolja. És minden órában kikerül az elmúlt 5 évben, kiszámoljuk, hogy hány hamburger született, kirak egy ilyet. És akkor szépen a közösség az lájkolja, szereti. A másik bot, amit ide kiraktam, ebben egyébként nagyon sok van ilyen botokból, csak így most ezt ma reggel tettem be, csak így kíváncsi csak éppen, hogy mi az, most ami toppon volt éppen, de tegnap más volt toppon. A másik az a világ konfliktusait a következő 20 évben rakja össze, ez ugyanúgy egy bot, egy mesterséges intelligencia bakolja össze, konfliktusokat generál, mindenfajta tudományos alap nélkül, kiírja, Litvánia megtámadja Ausztráliát. És akkor erre kommentálnak, az értelmiség kommentál, hogy lehetetlen, mert nem érnek oda, tehát nincs eszközük rá. Aki meg egyébként mondjuk olyan területről jön, mondjuk egy jó vidéki amerikai rednek, az meg lájkolja, és hajrá, hadd csinálják. Tehát fogalma sincs, hogy mi történik. És ezt megint csak követik egyébként 100 valahány ezer. 100 valahány az ember követi, és ugye ez azért izgalmas,
mert ezek történnek ezek a dolgok, és ezeket így elengedhetjük, de én azt gondolom, hogy mindenképpen vizsgálni kell, hogy mi az, ami motiválja a jelenkori fiatalokat, és miért kezdenek egy ilyet követni, és miért nem követnek mondjuk inkább egy tudományos fórumot, ahol érdekességeket lehet hallani a hazai endemikus fajokról, a pirisi lemről, ami egy unikum Magyarországon. Annak a követője egyébként, most néztem a Nemzeti Parkban, hogyha kiposztolnak egy ilyet, az kb. 100-200 ember lájkolja. A pirisi lent, ami egyébként egy olyan faj, hogyha az eltűnik, akkor nincs többet. De a hamburger készítő botokat 60 ezeren. Szóval ez egy izgalmas terület, és akkor én azt tűztem ki célul, hogyha már vannak ilyen furcsa dolgok a világban, a 20 éveseknek nem furcsa, nekem 40 évesen furcsa, akkor ezeket így egy görcs alá venni, és megnézem, hogy mit lehet ebbe betenni a környezetvédelembe, hogy ez hatékonyságot növeljünk. És akkor összedegetve egy pár ilyen izgalmas mozaik szó, ugye berakosgattam, ez valószínűleg nem sok minden, a közönségnek nem sok minden van meg ebből, de mindjárt kicsit belemegyek, és akkor ez lesz az, amit mindenki haza fog tudni vinni, hogy két dolgot meg fog tanítani, és mindenki nagyon ügyes lesz ezen a területen. Egy kicsit arról, hogy ezek a mozaik szavak egyébként, amiről beszélni fogok, az a VR, az a virtual reality, a virtuális valóság, ugye ez a magó kapcsán már itt szóba kerül, de kicsit más megközelítésben. Ugye okos telefonok, ezt tudjuk, de hát egy pár szám. 4 óra, most jelen pillanatban egy fiatal 4 órát ül, 4 órát. Tehát el nem tudom képzelni, hogy tanárként sikerülne 4 órát lekötni egy fiatalt. Úgyhogy az aktív, tehát ez tényleg ezt nézze, mert ott van a teste, ott van, de nem. Tehát hogy tudom azt elérni, hogy ő valóban versenyezek egy ilyen kütyűvel. Tehát ő minden fenntartás, és láttuk, hogy nem azért nézi, mert tartalom, egy olyan extra tartalmat kap, mert hamburgereket nézeget rajta, hogy készül kocsigumiból, vagy mitől. Tehát hogy értem. A VR, ez a virtual reality, amit fölvesznek, ennek jelen pillanatban 181 millió felhasználója van. 181, rettentő sok. És ez 20-szorozódni fog. 20-szorozódni fog a következő 8 évben. Tehát ezek olyan számok, amire azt mondom, hogy így hú. Tehát erre biztos, hogy foglalkoznunk kell, és csinálni valamit. És az, hogy ez egyébként, még egy kutatást elhoztam, hogy ezen milyen tartalmat néznek a fiatalok. Gyakorlatilag tök mindegy. Tehát nem történik meg az, hogy itt látnám mondjuk egy utazással kapcsolatos, vagy a színházak kapcsolatos, vagy koncerteket nagyon néznek. Teljesen mindegy, hogy mit teszek itt ebben a virtuál VR-ban föl a szemüvegre, mert mindenki ugyanúgy szereti és nézi. És ebből nekem egy következett, hogy meg kell vizsgálnunk, hogy ezeken a platformokon miért nincs ott a környezeti nevelés, miért nem tudunk ide egyébként valamit tenni. Nyilván az elsődleges okhoz nincs rá pénz, de ez tényleg így van. Tehát ezek rettentő költséges dolgok. És az, hogy miért nem használjuk még napi szinten mindenki, pár dolgot kiemeltem. Ugye a legfontosabb az akkumulátor kérdés, tehát ha elmegyek egy ilyen kütyű, meg eleve mondjuk nyilván furcsán néz ki, ezt fölszem a fejemre, és ezzel most a tanárhoz bejöttem volna egy ilyenben a fejemben, akkor lehet, hogy azt mondtam volna, hogy a Gergőt, azt lehet, hogy nem kéne, hogy kiálljon és mondjon egy-két dolgot, mert nem tudjuk, mi történt vele. De hogy azért még mindig furcsa nekünk ezek a dolgok, azért furcsa dolgok. Azon már egy, és ugye itt látjuk, hogy egész lapos akkumulátor, ezeken a tartalomon fut, ezek nagyon nagy felbontású, nagyon nagy fájtartalmú videók, tehát nehéz őket letölteni a kütyűre. Ha 5G-be fog már jönni, ami ugye jövő évtől már itt van, akkor már ezek is ki vannak pipálva, és egy, ami még ki van pipálva, amit én nagyon szeretek, hogy ez egy 80 000 forintos eszköz, és ennek van egy alternatív 3 dolláros verziója.